Greetings, dear ones. I'm Cryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Krion vagyok a mágneses szolgálattól. All day long, we've been talking about love. Egész nap a szeretetről beszéltünk. This will be specifically about the love of God. Most kifejezetten Isten szeretetéről szólnék. That's what we teach here in this room. Hiszen ez az, amit tanítunk itt is, It's really all we teach. és valójában mindig ezt tanítjuk. There would be those who don't want us to teach it. Voltak, akik nem akarták, hogy ezt tanítsuk. Because in this energy, what we teach is often contrary to tradition. Mert annak az energiája, amit mi tanítunk, sokszor ellentmond a hagyományoknak. My partner doesn't know this, A társam nem tudja ezt, but there are often objections to the Cryon work in many countries. de sok országban vannak, akik tiltakoznak Krion munkája ellen. They call it a cult or a sect. Azt terjesztik, hogy ez egy szekta. My partner knows some of it, but not all of it. A társam ennek egy részéről tud, de nem mindenről. If you go to the website, Hogyha felkeresitek a Krion honlapot, I know what that is. tudom, mi van ott. I helped him build it. És ismerem a weboldalakat, én is segítettem a létrehozásában ennek. You'll find that there's nothing to join. Akkor látni fogjátok, hogy ott nincsen mihez csatlakozni. There is no worldwide Cryon organization to join. Nincsen olyan egész világra kiterjedő Krion szervezet, amihez csatlakozni lehetne. He never asks for funds. Soha nem kér senki pénzt, There's no way to send him funds. és nincs is hová pénzt küldeni. He never asks. Soha semmit nem kérnek, Only exchanges of energy is allowed. ott csak energia cserél gazdát. Funds for something delivered. Nincsen olyan, hogy valamit meg lehet rendelni. Never a donation. Soha nem kérnek adományokat. I tell you this Azért mondom ezt, because there are others listening to this mert sokan hallgatják, amit most mondok, who need to hear it. akiknek szükségük van arra, hogy ezt megtudják. 8 years ago, 8 évvel ezelőtt I told him that whatever I say, azt mondtam a társamnak, hogy bármit is mondok, anywhere in the world, bárhol a világon, should be able to be received by anyone who wishes to listen. nagyon fontos, hogy ez mindenkihez eljusson, aki azt hallani szeretné. And there should be no fee attached to it, És ennek soha nem szabad pénzbe kerülnie, because it's the messages of the love of God. mert ezek Isten szeretetéről szóló üzenetek. And this started the process of putting the recordings on the website. És ekkor kezdődött meg az a folyamat, hogy minden egyes felvétel felkerült a weboldalra, So anybody can hear it. hogy bárki hallhassa őket. And that would include what happens today. És ebbe természetesen beletartoznak a mai közvetítések is. I want to tell you 5 things 5 dolgot szeretnék elmondani, that will go against tradition. amelyek részben ellentmondanak majd a I've hagyományoknak. given them before, Már korábban is mondtam ezekről dolgokat, not in this order, de nem ebben a sorrendben. because there are those listening Mert hogy most vannak, akik figyelnek, who need to hear them. akiknek ezt így kell hallaniuk. They're about the love of God. És ezek Isten szeretetéről szóló üzenetek. You are in the age of light. Ti a fény korában éltek. You might say that the earth is passing into a new dispensation. Talán azt is lehet mondani, hogy új korszak felé közeledik a Föld. Traditionally, they have been named in your Holy Scripture.
A Bibliában is így neveztek bizonyos időszakokat. But there have only been two. Csak 2 ilyen nagy diszpenzáció volt. The old energy, Az egyik a régi energiához kötődött. represented by what you would call in your culture the Old Testament, És ezt testesíti meg az Ótestamentum. was called the dispensation of law. Az egy olyan korszakot ír le, amikor valójában a törvényeket ismertették és osztották meg az emberekkel. The second one, A második, when the masters started arriving, amikor már megérkeztek a földre a mesterek, including the Christ, beleértve Krisztust, was the dispensation of grace. az egy olyan diszpenzáció, egy olyan korszak volt, amikor a kegyelmet osztották meg az emberekkel. There's a third one, És van egy harmadik is. the final one, Ez a végső. the three, the catalyst. A 3-as ugyebár a katalizátor, The ancients talked about it, és az ősök beszéltek erről. and it starts now. És ez most kezdődik, The dispensation of love. amikor a szeretetet osztják meg. Humans tend to look upon these dispensations and they say, God has really changed the way humans work. Az emberek végig tekintenek ezeken a korszakokon, és úgy gondolják, hogy Isten megváltoztatta az emberekhez való hozzáállását. It seemed like in the dispensation of law, God was a harsh God. Úgy tűnik, hogy abban a korszakban, amikor a törvényeket osztották ki, akkor Isten sokkal haragosabb volt. In the dispensation of grace, things got better. Amikor a kegyelem került kiosztásra, akkor azért javultak a dolgok. In the dispensation of love, Most viszont, amikor a szeretet diszpenzációja következik, it's completely different. minden teljesen más lesz. I would like to tell you something. Szeretnék elmondani valamit. God is the same yesterday, today, and forever. Isten mindig azonos, tegnap, ma és mindörökké. God was never different. Isten soha nem volt más. Humans were different. Az emberek voltak mások. What you see is the evolution of spirituality. Valójában itt érhető tetten a spiritualitás evolúciója. It wasn't harsh, Isten soha nem volt kegyetlen, but to humans it seemed that way. csak az embereknek tűnt annak. You have a child, precious child, Hogyha valakinek van egy csodás gyermeke, and for the first years of their life you do everything you can to protect them. akkor a gyermek életének első éveiben mindent elkövet, hogy megvédje. So they won't go outside when they're not supposed to and be harmed. Nem szabad, hogy a gyerekek kimenjenek valahová egyedül, nem szabad, hogy bajuk essen. So they'll stay next to you and be safe. Tehát ezért a felnőttek maguk mellett tartják őket, hogy biztonságban legyenek. So they won't touch the stove. Hogy nehogy hozzáérjenek a forró kályhához. It's a time in a child's life of growing up, De van egy időszak, amikor már fel kell nőnie a gyereknek. filled with rules. És akkor is számos szabály van. You can't do this, you can't do this. Állandó tiltások, There'll be consequences if you do this. hogy következményei lesznek annak, ha megszegi a szabályokat. The survival years. Ezek a túlélés évei. The child gets to be about 10 to 12. Amikor a gyerek 10-12 éves, They get a mind of their own. akkor már önállóan gondolkodik. They're able to make decisions you have nothing to do with. Képes döntéseket hozni, amikre a szülőknek már nincs befolyása. You become their master and their guide. Akkor már más lesz a helyzet. A szülők inkább csak You iránymutatók, give them advice. csak tanácsot adhatnak. You hope they take it. És remélhetik, hogy a gyerekük But you can no megfogadja, longer control them. de már nem irányíthatják őket. Then they become young adults És utána fiatal felnőttek lesznek belőlük. and they leave home. És kirepülnek a fészekből, And all you can do is love them. és a szülők akkor már csak szerethetik őket. Do you see the pattern?
Látjátok ezt a mintázatot? You can apply the dispensations to your own children. Ti is alkalmazhatjátok ugyanezeket a korszakokat a saját gyerekeitekre. And the children will say, well, you were harsh when I was growing up. És a gyerekek azt mondhatják, hogy jaj, nagyon szigorú voltál, amikor felnőttem. Just to keep them out of trouble, indeed. De ez csak azért volt, hogy a gyerekek ne kerüljenek bajba. You weren't really harsh. Valójában soha nem voltál kegyetlen vagy It's just that they were szigorú, growing up. hanem akkoriban nőttek föl, And it's the way they saw your love. és így látták a szeretetedet. Humanity is starting to reach that point Az emberiség is kezdi elérni azt a pontot, where you've got to see God even differently than you did a generation ago. amikor már elkezdi másképp látni Istent, mint akár egyetlen nemzedékkel ezelőtt. 5 things. 5 dolgot mondtam. Number 1, Az első számú. judgment. Ítélet. There isn't any. Nincs ilyen. You need to know this. Ezt tudnod kell. There are no multidimensional consequences on the other side of the veil for what you do here. Annak, amit itt teszel, nincsenek többdimenziós következményei a fátyol túloldalán. That's because we do not judge you as you're here. Ez azért van, mert nem ítélkezünk fölötted, amikor itt vagy. You can say, well, how can that be? Most kérdezheted, hogy létezik ez. Dear ones, you have to understand that judgment is a human attribute. De kedveseim, meg kell értenetek, hogy az ítélkezés emberi tulajdonság. Built in the human doctrine to control you. Ez csak egy emberi doktrina, ami arra szolgál, hogy mások kontroll gyakoroljanak You could fölötted. be easily guided. Go here, do this. Akkor így könnyen dirigálhatnak neked. Menj ide, csináld ezt. Pay this person. De akár pénzt is kérhet így tőled valaki. Judgment is not an attribute of the maker of the universe. De az ítélkezés nem jellemző az univerzum teremtőjére. Over and over, we've given you the information that when you die, Újra és újra azt az információt kapjátok, hogy amikor meghaltok, you come to the side of the veil, which is really your home, and you get a party. akkor megérkeztek végre a fátyol túloldalára, ahova valójában tartoztok, és akkor ott majd nagy ünneplés lesz. The same party. Ugyanaz az ünneplés, Welcome home party. ami mondjuk egy fogadás valakinek a részére, aki hazatért. It's different than what you were taught, isn't it? Ez egészen más, mint amit idáig hallottál, nem? All of the things that you consider to be negative and positive Azok a dolgok, amiket idáig jónak és rossznak láttál, are part of a system of duality on this planet azok az ezen a bolygón létező duális rendszer that is következményei. a test of consciousness. A tudatnak egyfajta tesztje. Look at it this way. Most nézzük ezt másképp. You are players on a stage called Earth and you're unaware of it. Ti színészek vagytok egy Föld nevű színpadon, és nem vagytok ezzel tisztában. You're playing a part. Egy-egy szerepet játszotok. A part that you agreed to play before you got here. Egy olyan szerepet, amelyet elfogadtatok, mielőtt lejöttetek ide a Földre. And when that play is over and the lights are off, the party begins. És amikor a színdarabnak vége, és lekapcsolják a színpadon a fényeket, akkor kezdődik az ünneplés. Not judgment. Nem ítélkezés. I want you to hear this clearly. Szeretném, ha ezt tisztán hallanátok. The idea that we would take a precious soul Az az ötlet, hogy mi vennénk egy értékes lelket, who is our family aki a családunkhoz tartozik, and send them to a dark place where they would be burned alive every day, és elküldenénk valami sötét helyre, ahol minden nap is not, tűzön sütögetik is a not in the consciousness of végtelenségig, God. az nem az isteni tudat jellemzője. Let me ask you, mother, would you do that to your son or your daughter? Hadd kérdezzem meg az anyáktól, tennének ilyet a fiaikkal vagy lányaikkal? Is that your system? Így működik a ti rendszeretek? The answer is no. A válasz nem, That's not about love, is it? hiszen ez nem a szeretetről szól. It's time for humanity to apply the laws of love to the Creator.
Eljött az ideje, hogy az emberiség a szeretet szabályait végre rávetítse a Teremtőre is. Not law, not even grace, but love. Ne csak törvényről vagy kegyelemről essék szó, hanem szeretetről. Number 2, crying, what is the purpose of life? Második dolog. Krion, mi az élet értelme? What should we be doing? Mit kellene tennünk? What if I told you that there's only one purpose? Mi lenne, ha azt mondanám, hogy csak egy célja van az életnek? Find God inside. Hogy találd meg a benned lévő Istent. Do it however you want. Bármennyire is szeretnéd. Wait a minute, we're not supposed to go here or go here. There's no rules? Azonnal rácsodálkoznál, hogy mi is van itt, akkor nincsenek szabályok, nem kell ezt és ezt csinálnom, ide és oda mennem. That's right. Pontosan így van. Create rules that will help you find God inside. Olyan szabályokat teremts inkább, amik majd segítenek neked megtalálni a benned rejlő Isten. I'm not talking about governments and civilizations. I'm talking about you and your life. Nem kormányokról és civilizációkról beszélek, hanem személy szerint rólad és a te életedről. What if I told you there is nothing you should or have to do? Mi lenne, ha azt mondanám, hogy nincs olyan, hogy ezt kellene, vagy ezt kell tenned? That's not what you were taught, is it? Hát ez sem olyasmi, amiről már hallottatok, ugye? I should meditate every day. I should go to church on Sunday. Annyi ilyen mondás van. Minden nap meditálnom kell, el kell mennem vasárnap a templomba. Ezt és ezt kell csinálnom. You're grown up now. De most már felnőttek vagytok. You're not in survival anymore. Már nem túlélő üzemmódban működtök. There's no parent telling you what to do. Már nincsen szülő, aki megmondja, hogy mit csináljatok. I want you to feel like you can guide your own life in your own way. Szeretném, ha azt éreznétek, hogy a saját életeteket úgy irányíthatjátok, ahogy akarjátok. Without any guilt at all. Mindenféle bűntudat nélkül. That you might be doing it wrong. Ha esetleg nem jól csinálnátok. There's no wrong way to love God. Mert Istent nem lehet rosszul szeretni. That was number 2. Ez volt a második dolog. Let's talk about that worship. Beszéljünk. Number 3. Beszéljünk egy kicsit a 3-as számú dologról. Is there a right and a wrong way Van jó vagy rossz módja annak, to honor God? hogy hogyan fejezzük ki tiszteletünket Isten iránt. Brian, there has to be a right and a wrong way. Krion, kell lennie jó és rossz módjának. I mean, I've seen people do it, and it just can't be right. Láttam embereket Isten tiszteleten, és azt gondolom, hogy ők nem jól csinálnak mindent. I want to ask you something. Hadd tegyek fel egy What does kérdést. organized religion think of you? Hogyan lát téged a szervezett vallás? You're doing it wrong. Úgy, hogy te valamit rosszul That's csinálsz. what they'll tell you. Ezt fogják neked mondani. If you're not careful, you'll even bring in dark energies. That's what they will tell you. Azt fogják mondani, hogy ha nem vagy elég elővigyázatos, akkor majd rossz energiákat viszel közéjük. I want you to use spiritual logic, Szeretném, ha spirituális logikát the követnétek. discernment of a wise old soul. Egy öreg lélekhez méltó józanítélő God képességet. does not care how you love Him. Isten nem érdekli, hogy hogyan szereted. I've given the example so many times, but not in your language. Nagyon sokszor mondtam már erre példákat, de nem a ti nyelveteken. If you have 2 children, Hogyha 2 gyereked van, and somehow you lost them, és valahogy elveszíted őket, you have no idea where they are. nem tudod, hogy hol vannak, Years go by. és évek telnek el így, You get a phone call. és egyszer csak kapsz egy hívást. Mom, Azt mondja valaki, anya, I've got a story to tell for you, but I've escaped and I'm coming home. el kell neked mondanom valamit, de már megszöktem, és hazafelé megyek. You get another phone call from the other child. És a másik gyerekettől is kapsz egy Mom, hívást. I've got a story to tell you, but I've escaped and I'm coming home. Anya, el kell mondanom valamit, de már megmenekültem onnan, és megyek hazafelé. You stand at the door of your home, És akkor te ott állsz otthonod kapujában,
Tears of joy are streaming down your cheeks. És ömlenek arcodon az örömkönnyek, They're coming home. hogy hazajönnek a gyerekek. And in the distance you start to see there's two automobiles coming. És a messzességben meglátod, hogy két autó közeledik. One is green, one is red. Az egyik zöld, a másik piros. There's a child in each. Your És children are coming mindegyikben home. ott ül egy-egy gyereked, jönnek hazafelé. Now, Mom, Dad, I have a question for you. Akkor most anya, apa, föltennék egy kérdést. Which one of them are you going to turn away because they're in the wrong color car? Melyiküket fogod visszafordítani, mert nem jó színű autóban ül? It's a stupid question, isn't it? Ez egy ostoba kérdés. When you humanize God, Amikor emberi tulajdonságokkal ruházzátok föl Istent, it's a low energy concept. akkor ez egy téves energiafogalom. When it's time for humans to come back, Már itt az ideje, hogy az emberek we don't care what color car they're in. megtérjenek, és minket nem érdekel, milyen színű kocsiban jönnek. How they found love or not in God. Hogy hogyan találták meg a szeretetet. We just love you. Egyszerűen csak szeretünk benneteket. We just love you. Egyszerűen csak szeretünk There are benneteket. those hearing this right now who had to hear this. Ülnek itt olyanok, akiknek ezt nagyon kellett most hallaniuk. You're not doing it wrong. Your relatives are not doing it wrong. Senki nem csinálja a dolgokat rosszul, se ti, se a rokonaitok. God sees love as pure, no matter what way it's presented. Isten mindig tisztának látja a szeretetet, mindegy, hogy milyen formában érkezik. Really. Valóban. We invited you in the last channel to find joy. A legutóbbi közvetítésben arra hívtunk föl titeket, hogy keressétek az örömöt. There's many who worship who don't find joy. Sokan vannak, akik folyamatosan Isten tiszteletekre járnak, és nem találják az örömet. But they still love God. De ettől még szeretik Istent. They love it in their own way. A maguk módján szeretik. We see them as we see you. Ugyanúgy látjuk őket, ahogy There's benneteket. no wrong way to love the Creator inside. Annak, hogy a benned lévő teremtőt szeresd, nincsen rossz módja. Crying, we've got precious bodies and we want to take care of them. Krion, a mi testünk nagyon értékes, vigyázni akarunk rá. This is number 4. Ez a 4-es számú dolog. So there has to be a right and a wrong way of treating our bodies. Kell lennie jó és rossz módjának annak, ahogy a testünkkel bánunk. Got to be the food we eat Kell, hogy legyen jelentősége annak, hogy mit eszünk. and the programs we have for health. És fontosak az egészségmegőrző programok. Brian, what should we do that is correct? Krion, mit kell tennünk, hogy a helyes úton járjunk? There's many who say that the spiritual path is through this diet or this diet or this diet. Krion, sokan mondják, hogy a spiritualitáshoz ez vagy az az étrend tartozik. I'm going to give you the spiritual diet. Are you ready? Most egy spirituális étrendet fogok megosztani veletek. Készen álltok? Find out what keeps you alive the longest and do it. Jöjjetek rá, hogy mi tart benneteket leghosszabb ideig életben, és azt csináljátok. Every single one of you are unique on the planet. Mert minden egyes ember egyedülálló ezen a bolygón. Old soul, you've got a rich, wise Akashic record. Öreg lélek, neked egy nagyon bölcs és gazdag akása rekordod van. You've eaten food from all over the planet at different times. Már mindenféle ennivalót megkóstoltál szerte a bolygón előző életeidben. Every once in a while you'll find that you want to change your diet and you enjoy it. Néha rájössz, hogy meg akarod változtatni az étrendedet, és ezt élvezed. And you don't know why. De nem tudod miért. This is your Akashic record coming forward and giving you something you didn't expect. Ez azért van, mert az akásádból előhívtál valamit, amire nem is voltál felkészülve. Your metabolism today És hogyha az emésztésetekre gondoltok, is not necessarily geared to the food of the region. akkor nem feltétlenül arra reagál legjobban az anyagcserétek, amilyen
területen ti éltek, és amilyen ételek ott megteremnek. Did you ever think of that? Erre gondoltatok már? Old soul, you've lived so many lives. Öreg lelkek, ti már annyi életet éltetek végig. Perhaps your metabolism wants a diet from another life. Lehet, hogy az anyagcserétek egy másik életétrendjére vágyik, And will respond to it. és erre is válaszolni kell. Maybe that other life did not eat meat. Lehet, hogy abban az életben nem ettél húst, You become a vegan. és vega voltál, And you find your metabolism loves it and your health loves it. és rájössz, hogy az anyagcseréd nagyon szereti ezt, és jót tesz az egészségednek. That's the diet for you, Ez a neked való diéta. not for your neighbor, De lehet, hogy a szomszédodnak nem ez a jó who étrend. may have a completely and total different experience. Hiszen lehet, hogy az ő tapasztalata teljesen más. You hear that? Halljátok? The spiritual diet is what keeps you alive and healthy the longest. A spirituális étrend az, amely egészségesen tart benneteket a lehető leghosszabb élettartamig. Don't let any spiritual leader dictate to you how you should treat your unique Akashic body. Soha ne hagyjátok, hogy egyetlen spirituális vezető is megszabja nektek, hogy az akássa testeteket mivel tápláljátok. The idea that all humans should do one thing to have the same spiritual experience is not logical. Az az elgondolás, hogy mindenkinek pontosan ugyanazt a spirituális tapasztalást kell megélnie ahhoz, hogy az ideális helyzetet elérje, nem is tűnik logikusnak. When it's time for your children to leave home, Amikor elérkezik az ideje, hogy a gyerekeid elmenjenek otthonról, they make their own path. attól kezdve a saját útjukon járnak, And all you do is love them. és te csak szeretheted őket. This is the dispensation of love. Ez ugyanis már a szeretet megosztásának korszaka. Is starting to decide for itself, logically, what to do. Az emberiség már saját maga dönti el, hogy mit tesz, méghozzá logikusan. The new term is spiritual logic. Az új terminus az, hogy spirituális logika. It may pull you out of organizations or put you in them. Lehet, hogy éppen emiatt lépsz ki egy szervezetből, de lehet, hogy pont emiatt lépsz be egy másikba. Free choice to love God any way you want. Szabad választást kaptál, hogy ott szerethesd Istent, ahol csak akarod. The last one. És most jön az utolsó dolog. Brian, what really happens when we die? Krion, mi történik valójában, amikor meghalunk? There's a lot of sad people around you. Nagyon sok szomorú ember vesz körül benneteket. That's the only sad thing about death. Ez az egyetlen valóban szomorú dolog a halállal kapcsolatban. You leave people behind who are heartbroken. Hogy olyan embereket hagysz magad mögött, akinek emiatt összetörik a szíve. But for you, De számodra there is no sting. Literally, there is no negative attribute. semmiféle negatív hatása nincsen a halálnak. There's a transformation period of time, approximately 3 days for a human being. Van egyfajta átalakulási idő, egy ember esetében ez általában 3 nap. Sometimes the spiritual systems of the planet have actually recognized that. Lehet, hogy a bolygó spirituális rendszerei fel is figyelnek They erre, built it into their belief system. és aztán beépítik a saját vallásrendszerükbe, And then you hear the music. és aztán meghallod a zenét. I have no metaphor good enough Nincs is valójában elég jó metaforám for what it's like for you to awaken again where you belong. arra, hogy milyen érzés ott ébredni, ahova valójában You're tartozol. only human for a little while, Csak egy kis ideig vagy ember, and then you're home. és aztán hazatérsz. Oh, you may come back again and again and again, Persze lehet, hogy utána visszajössz újra meg újra, but your soul is ageless. de a lelked kortalan. Long after the earth is gone, És hosszú idővel azután, hogy a Föld már nem lesz sehol, you and I will be together in the universe. én és ti még mindig együtt leszünk az univerzumban. The party is a big one.
Nagyon nagy ünneplés lesz, No judgment. és semmi ítélkezés. Welcome back. Csak üdvözlünk újra itthon. You can't remember it. Persze erre senki nem You emlékszik, can't believe it, some of you. és van, aki el sem tudja There hinni. has to be a judgment for some of you. Van, akinek ez ítélethez kötött, There isn't. de nem kell ítélkezni. For the love of God becomes 100%, Mert Isten szeretete 100%-os. and you join something which I will call the physics of love. És megtapasztaljuk fizikailag is a szeretetet, ebbe csatlakozunk bele. You have the eyes and the mind of God. És beleláthatunk Isten elméjébe. When somebody dies around you, Amikor valaki meghal a közelünkben, I want you to go through the grieving process that's normal. akkor természetes keresztül menni a gyász folyamatán. And I want you to listen again to this channeling, De aztán azt szeretném, hogy újra hallgassd meg ezt a közvetítést. because they are never gone. Mert akik meghaltak, soha nem mennek el They örökre. simply change dimensions. Csak dimenziót váltanak. Okay. I have 16 people here who needed to hear that. 16 olyan ember ül itt, akinek ezt szóról szóra hallania kellett. Can't you feel that one around you right now? Érzed, hogy ki az, aki közülük legközelebb ül hozzád? They're not gone. Akik meghaltak, nem tűntek There el. can be no proof of this. Erre persze nincsen bizonyíték, For if there was, mert ha lenne, there would be no test, would there? akkor nem lenne szükség tesztre. Test of belief is yours. De a hit próbája áll előttetek. They'll visit you in your dreams. That's as close as they can get. Akiket elveszítettetek, visszatérnek hozzátok álmaitokban, és akkor igazán közel kerülhettek You may hozzájuk. feel their touch Talán az érintésüket is when you érzitek, don't expect it. akkor, amikor nem is számítotok rá. It's going to happen to all of you. Ez mindannyiótokkal meg fog történni. Losing people, losing friends, losing family. Hogyha elveszítitek a környezetetekben élő embereket, a családtagjaitokat, a And barátaitokat, then finally it's your turn. és aztán egy napon rátok kerül sor. In the energy of love, A szeretet energiájában. we challenge you for a new kind of memorial. Új kihívás elé állítunk. We'll call it a laughing memorial. Azt szeretnénk, hogyha nevetve emlékeznétek meg A dancing halottaitokról. memorial. Hogy ha táncolva emlékeznétek meg Celebration of róluk. life. És ünnepelnétek az életet. No matter how it ended, Mindegy, hogy ért véget. they're still here. Mert hogy a halottak most is itt And if vannak. you let them, they will be your guide for the rest of your life. És hogyha engeditek nekik, egész életetekben útmutatást You adnak can nektek. feel them around you. És érzitek a jelenlétüket a Till it's your turn to do közeletekben. the same thing for the ones around you. Egészen addig, amíg nem rátok kerül a sor, hogy ti gondoskodjatok a It's a környezetetekben system of love. élőkről. Ez a szeretet rendszere. Spiritual logic. Spirituális logika. Mom and dad, if you had to design it, how would you design it? Anya, apa, hogyha nektek kellene megtervezni ezt, hogyan If terveznétek you had meg? to design what I have just given you, the system of life, Hogyha nektek kellene megtervezni az élet egész rendszerét for your children, a gyerekeiteknek, how would you design it? akkor ti hogyan terveznétek meg? Would you judge them? Ítélkeznétek felettük? Would you send them to a dark place and burn them alive? Sötét helyekre küldenétek, mint a pokol, és élve égetnétek meg őket? And when they pass over, És amikor pedig meghalnak, why don't you just keep them alive but invisible? akkor miért is ne tartanátok őket láthatatlanul is életben? Does it sound too good? Vagy ez túl jónak hangzik? Ask the ancients. Kérdezzétek az That's ősöket, the system they believe in. hiszen ők ebben a rendszerben Their hisznek, ancestors are always there. hogy az őseik mindig velük vannak. Sometimes they even build homes for them. Néha még házat is építenek The neki, spirits are there. és ott van a szellemük. Wisdom is there. Az ő bölcsességük is ott van. It's time for you to capture this.
Itt az ideje, hogy ti is megragadjátok ezt, for it is true. mert ez igaz. That's the message. Ez az üzenet. Different from tradition, isn't it? Nagyon különbözik a hagyománytól, ugye? The dispensation of love Ez a szeretet diszpenzációja, begins this year. amely ebben az évben kezdődik. It changes how you would feel about the Creator. Megváltoztatja, hogy hogyan érzel a Teremtővel kapcsolatban, Starts to give you spiritual logic. és elkezded megkapni általa a spirituális See the logikát. difference between man-made tradition and the truth. Már látod a különbséget az ember alkotta hagyományok és az igazság között. You're on your own, Ugyan egyedül vagy, without parental control. de nincsen szülői felügyelet. Many organizations won't like this message Sok szervezetnek nem fog tetszeni ez az üzenet. until they receive the love of their own Egészen addig, amíg ők is meg nem kapják a maguk szeretet adagját. and see how it can apply to them. És akkor majd látod, hogy rájuk hogy vonatkozik ez. It's for all, A szeretet mindenkié. and so it is. És ez így van.